Az egy mindig magányos, de legalább ő az első. One is always lonely, but at least it is the first. A kettő már társaság, ott kezdődik az élet. Two is company, that is where life begins. A három már vita, mert mindenki mást akar. Three is already an argument, because everyone wants something different. A négy stabil, mint egy asztal lába. Four is stable, like the length of a table. Az öt az iskola királya, mert ott kezdődik az öröm. Five is the king of school, because that is where joy begins. De a hat már gyanús, mert valami nem tökéletes. But six is suspicious, Because something is not perfect. Számolj tovább, az élet nem áll meg. keep counting, life does not stop. Minden szám egy új történet. Every number is a new story. Ne félj a hibától, az is csak egy szám. Do not fear mistakes, they are just numbers too. És minden eredmény tanít valamire. And every result teaches something. A hét a pihenés napja, de a matek akkor is jön. Seven is a day of rest, but math still comes. A nyolc végtelenbe fordul, ha eldöntöd. Eight turns into infinity if you flip it. A kilenc már majdnem kész, de még nem az. Nine is almost done, but not quite. A 10, na az már ünnep. 10? Now that is a celebration. Tudtad, hogy a rómaiak betűkkel számoltak? Did you know Romans used letters for numbers? És a nulla Indiából indult világhódító útra. And zero started its world journey from India. Számolj tovább, az élet nem áll meg. Keep counting, life does not stop. Minden szám egy új történet. Every number is a new story. Ne félj a hibától, az is csak egy szám. Do not fear mistakes, they are just numbers too. És minden eredmény tanít valamire. And every result teaches something. A nulla sem semmi, mert nélküle nincs 10. Zero is not nothing, Because without it there is no 10. A 100 már nagy szó, de csak 10-szer 10. 100 sounds big, But it is just 10 times 10. Az 1000 már történelemkönyv szaga. 1000 smells like history books. De minden nagy szám kis lépéssel kezdődik. But every big number starts with a small step. A matek nem ellenség, csak félreértett barát. Math is not an enemy, just a misunderstood friend. Ha megérted, még mosolyogni is fogsz rajta. If you understand it, You might even smile at it. Számolj tovább, az élet nem áll meg. keep counting, life does not stop. Minden szám egy új történet. Every number is a new story. Ne félj a hibától, az is csak egy szám. Do not fear mistakes, they are just numbers too. És minden eredmény tanít valamire. And every result teaches something. And every result teaches something.